Jó, menjünk a szobát megnézni. Ó, Mi ebben figyelj, vagyunk. hát én elmondtam. Ez a kilátás. Mi vagyunk az 1105-ösbe. Ó, de cucc. Olyan jó kellemes meleg van, nézzetek szét itt. Jaj. Na, megpróbálom kinyitni. Csupán elég, ha mosolyog rám, ha mosolyog rám. De amúgy én nem tudok semmi negatívumot mondani. Akkor engedjétek meg, hogy mondjak én negatívumokat. Először is sok pozitívum mellett, mert egyébként rengeteg volt, és tényleg nagyon szuper volt az egész. Úgyhogy meglátjuk, mit fogunk reggelizni. Finom. Úgyhogy van bőven, van mit tennünk, tehát bőven jól tudsz lakni. És őszintén most is ki vagyok akadva ezeken az árakon, mert nagyon-nagyon jó áron kínálták ezt a lehetőséget, nem tudom. Nem, ott nem. Nem, az éjszakát szeretem végig aludni, és nem csak félig. Na most megyünk az autóhoz. Nem, először megyünk a szállást, megnézzük, hogy milyen a szoba. Ja, egyszer menjünk a szobát megnézni. Így van. Jó, menjünk a szobát megnézni. Azt mondja Gabica. Akkor menjünk a szobát megnézni. Feljöttek még egy Tiguannal, úgyhogy van, aki azt ma mondtuk, Azt és már feljöttek mondtuk. még egy Skodával, ha minden igaz. Úgyhogy van, aki bevállalja. Bátor és bevállalja. Azoknak le a kalappal. Ez az egyes, nem, ez a 3-as kabanna, mert úgy hívják. Mi az egyesnél vagyunk, ami pont a túloldalról indul. Ott van egy... Jacuzzi. Milyen dézsa az? Hát dézsa. Nem jacuzzi, dézsa. Igen. Ez a cibles. Mi vagyunk Itt is van dézsa, Igen. melegvizes Ez a dézsa. butői. Jaj, tehát akkor... Ó, Mi ebben figyelj, vagyunk. hát én elmondtam, mert itt a kabannának a nevét írja rajta, nem azt, hogy melyik hegységben vagyunk. Jó, Jó, de utána kell nézni, milyen hegységben vagyunk. utána nézünk, de akkor nem biztos, hogy a Guti hegységben vagyunk. Ez a kilátás. Gabica most próbálja kinyitni a bejárati ajtót, mert itt több szoba van, itt 4 szoba van. Megvan, sikerült. Jó. Mi vagyunk az 1105-ösbe. Ó, de cucc! Olyan jó kellemes meleg van, nézzetek szét itt. Jaj, itt lent van egy nagy living, Igen. egy ilyen társalgó. Nagyon szép. Forte frumos la dumneavoastră. Da, mulțumim că avem o zi din așa, doamne, și Da. La mulți ani! pregătim aici ceva. Facem și surprize? Mai facem, dacă trebuie. Itt is van lent egy mosdó. Itt van nagy puffertartály, itt van a fűtés. Igen, és itt pedig lehet tartani a sí cuccokat télen. A sí felszerelés. Na, mi hanyas szobában vagyunk? 1105-ös. Emeleten vagyunk? Igen. Megyünk fel. Gondolom ez lesz az, mert ez a 105-ös, úgyhogy ez lesz az. Na, megpróbálom kinyitni. Nem az, akkor ez a kulcs lesz. Lyukat megtalálod? Megtalálom, igenis, ki is tudom nyitni. Mész te, vagy menjek én? Menjél.
Nézzétek meg, milyen csodás. Fantasztikus. Jaj, de cucc. Tehát telefon, tévé, Hűtő. hűtő, Itt még van egy pléd is benne, hogyha valaki dupla fázna. francia ágy. De olyan hangulatos, ott vagyok én. De olyan hangulatos. Itt van az előszoba. Itt van a mosdónk. Itt van a zuhanyzó. Itt van egy kis lóca az előszobába, és itt van az erkélyünk, ahol ki tudunk ülni majd este, vagy bármikor. És tulajdonképpen nézzétek meg a kilátást. Ez a panoráma. És ide annyit jöttünk mindig, és soha nem aludtunk itt, mert azt hittük, hogy nagyon drága. Szomszéddal Szomszéddal közös az erkély, vagyis Itt hát nem közös, mindenkinek megvan a saját része, hát de a két jó, simán át lehet, hát a két jó csaj lesz mellettünk, akkor már 3-mal fogok menni. simán át lehet jönni-menni. De most tényleg őszintén, mindig ide jöttünk, mindig itt járkálgattunk, és mindig mentünk este haza. És hülyék voltunk. Mert őszintén, 260 lej, mennyi az forint, Bagavica? Hát 20 000 forint. Se. De 20 A 000 körül. forint. 20 000 forint reggelivel, és most még kapjuk hozzá, most van ez az még- akció, ez hogy még kapol most hozzá egy promóban ebédet van, jó igen. formán. Szóval, hát igen. Ami meglepett nagyon bennünket, bekapcsoljuk a tévét, és M2, M1, RTL 2, Super TV 2, Cool TV, Film Plus, Magyar Sláger TV, TV2, RTL Klub, minden arra való magyar poszt megy itt a Máramarosban, fent Súlyoron a tévébe. Szóval így maradtunk. Ha nem jön álom a szememre. Ő. Ennek a lábával baj van. Na, gyere! Jaj, de felnézek az égre, olyan boldog vagyok végre. Köszönöm neked, Istenem, hogy elhoztad őt nekem. Olyan jó most vele az élet, engem a szerelem tüze éget. Annyi szenvedés után, ennyi kell csupán, elég, ha mosolyog rám, ha mosolyog rám. Minden nap úgy vágyom rám, mint a Na mondd csak a vissza, hogy állunk. – 1125. Kinek? Annak, aki nyert. Ki nyert? Ő? Én? Vagy ő? Vagy ő? Ő? Vagy én?
Húsleves gazdagon, finom. Nem tudom, hogy mit tudták ennyi idő alatt így megmelegíteni. Jó reggelt mindenkinek, sziasztok! Jó reggelt, sziasztok! Most keltünk fel, hát pontosabban már egy fél órája, hogy fenn vagyunk, és készülünk reggelizni, és a mi szállásunk az ott volt fent, ott fent. Az volt a mi helyiségünk, ahol aludtunk. Gabica, hogyan Hadiszállás helyünk. Igen, hogy aludtál az éjszaka? Én nagyon jól, minket itt fejbevágtak. Komolyan? Én úgy aludtam, igen.
Szerintem a friss levegő, a séta, a vacsora előtt, az úgy kerek volt, és nagyon jól aludtam. Mit tudsz pozitívumokat és negatívumokat mondani? Pozitívumokat? Mindent. Tiszta szoba, kényelmes ágy, meleg víz, fűtés. Mondjuk lehet, hogy ez egy kicsi negatívum, hogy túl meleg volt a szobába. De hát ilyenkor az ember vagy kinyitja az ablakot, vagy az ajtót, vagy levetkőzik, vagy nem tudom, kidugja a takaró alól a lábát, tehát szerintem erre a legkönnyebb a megoldás. Mi ki is nyitottuk. De amúgy tényleg minden tökéletes volt. És akkor én mondjam a negatívumot? Jaj, negatívum? Hát lehet még talán annyi, hogy a tükör, a sminkeléshez nincsen kellőképpen megvilágítva, hogyha nagyon bele akarok kötni valamibe, de amúgy én nem tudok semmi negatívumot mondani. Akkor engedjétek meg, hogy mondjak én negatívumokat. Először is sok pozitívum mellett, mert egyébként rengeteg volt, és tényleg nagyon szuper volt az egész, de negatívumok közé sorolhatnám a hangszigetelést, mivel fa De a rönkházakról van rönkházaknál szó. ilyen a szigetelés, már voltunk más rönkházba is, és abban is ugyanilyen volt. Igen, ettől függetlenül negatívum, tehát aki ide jön, az nagyon számítson arra, és vigyázzon arra, hogy mit csinál, mit beszél, mert tisztán lehet hallani egyébként, hogy mit mondanak egy ilyen közepes hangerővel a másik szobában, amire úgy szintén nagyon kell vigyázni, ha itt akartok esetleg baba projektet, akkor nem biztos, hogy ez a legjobb megoldás, illetve van egy nagyon-nagyon szimpla és egyszerű megoldás annak, hogy ne zavarjon a szomszédnak a visítozása vagy a kiabálása. Hoztok füldugót. Ennyire egyszerű. De hozzá kell tennem, hogy mi nagyon civilizált emberekkel voltunk egy házban, mert ugye 5 szoba van egy házikóba, és diszkrétek, csendesek voltak mindenki, szóval nem hőbörögtek, aki akart hangoskodni, azt kint tette meg, bent a házban tényleg nagyon civilizáltan viselkedett mindenki, úgyhogy nem volt gond. Na, menjünk reggelizni. Frizurám az szép, fújja a szél, de hát ez a természet varázsa. Mivel benne van a reggeli is, most kíváncsiak vagyunk, hogy mit kapunk reggelire ezért a pénzért, mert hogy nagyon olcsó volt a szállás, az biztos. Menjünk. Érzed azt a reggeli füstillatod, az a kellemes füstillat, hogy igen. tüzelnek a fáskazánba, gondolom fáskazánnal tüzelnek, Igen, vannak itt érzem. napelemek is, de egyébként fáskazánnal tüzelnek, és olyan kellemes az illat, ami terjeng így a reggeli friss levegőbe. Olyan diszkréten, nem durva, nem zavaró, nekem nagyon tetszik. Na, oda menjünk reggelizni. Oda. Oda. Na, az van, hogy ügyvédasztalos reggelivel várnak bennünket, én nem is gondoltam. Úgyhogy meglátjuk, mit fogunk reggelizni. Fent az emeleten van megterítve, nagyon szépen, nagyon diszkréten. Egyébként kevés helyen láttam Pepsit, meg Fantát a reggelire, most nem azért. Gabica, mit reggelizel? Én tettem egy ilyen kenyeret tojással, de látom van Visli. omlett, van Felvágott. virsli. Finom. Mit választottál? Tükörtojást, vajat, és felvágottat és sajtot. Én maradtam a kenyér, virsli, egy kis felvágott, sajt, túró, mustár, és kóla vagy Pepsi, úgyhogy nagyjából ennyi. Én pedig teját. Nagyon finom. Igen. Amúgy annyit el szeretnék mondani, hogy van választék svédasztalos reggeliben azért,
viszont mi már nem az elsők között jöttünk, amit láthattátok, illetve... Szerintem mi nem- voltunk az utolsók. Igen, és így már a reggeli vége felé csöppentünk be, mindenből már kevés volt, de még mindig volt mindenből elég ahhoz, hogy mindent meg tudják kóstolni. Szóval szerintem elég okés, nem? Szerintem igen. Voltunk már jobb helyen, ahol több minden volt, több választék Jó, volt hát a lényegesen. 4 csillagos szállodákban más a helyzet, de hát ez nem egy 4 csillagos szálloda, ez egy panzió fent a hegytetőn. Na, akkor lássuk, milyen a reggeli. Ez itt nálunk rahátos kalács, úgy nevezik. Erről azt kell tudni, hogy ez már rég, kommunizmus idejében is volt, és mi ezt nagyon-nagyon szerettük, és szeretjük. Kicsikét a magyarországi nézőinknek újdonságnak számíthat, vagy lehet, hogy egyáltalán is ismerik. A rahát az egy tulajdonképpen török eredetű édesség, nem is tudom, minek nevezem, őszintén nem is tudom, miből csinálják. Ha esetleg valaki tudja, az majd írja alá kommentekben, jó? De mi szeretjük nagyon, és ez teljel nagyon finom, de mivel én most már Pepsit ittam, ezért a tejet azt most hanyagolom, de ilyen reggeli levezető desszertnek ez tökéletes lesz. Az igazság az, hogy az imént azt mondtuk, hogy mi voltunk az utolsók, akik jöttünk reggelizni. Hát ez úgy látszik, hogy nem így van, mert még most hoztak ki bőven a konyháról rántottát, tükörtojást, paradicsomot, ubit. Még töltötték fel a reggeli svédasztalos kínálatot, úgyhogy van bőven, van mit tenni, tehát bőven jól tudsz lakni. És őszintén most is ki vagyok akadva ezeken az árakon, mert nagyon-nagyon jó áron kínálták ezt a lehetőséget. Nem tudom, ez most promóció lehetett, valami május 1-i ajánlat, fogalmam sincs, de a lényeg az az, hogy mi nagyon-nagyon meg vagyunk elégedve minden szolgáltatással, és mindazzal, amilyen árban kínálják tulajdonképpen. A háttérben zene szól, kellemes hangulatzene, ez is tetszik. A hely csodás, ezért a pénzért egy bőséges svédasztalos reggeli áll rendelkezésetekre. Azon kívül ugye Mitchell fogadtak, még Mitchell sörrel, krumplival. Az tulajdonképpen egy vacsora vagy egy ebédnek felelt meg. Egy valamit még azért tudni kell erről, megjött Gabica, hozta a teát, meg a paradicsomot. Egy valamit azért tudni kell, hogy mind emellett, a sok jó mellett, azért az ételek, tehát az étterem nem a legolcsóbbak közé tartozik. Nem mondom, hogy a legdrágább, de nem is a legolcsóbb. Mi az este, mert ugye mi ezt óhajtottuk, nekünk a könnyebb étel kellett. Én például túrós csúszát ettem tepertővel, és teli finom volt, tényleg brutál finom volt. Azon kívül ettünk húslevest, így Gabica a húslevest megosztottuk, illetve volt egy kis máramarosi puliszka, polenta. Ez is tejföllel, túróval, meg ilyen tepertővel. Nagyon finom volt, megkóstoltam én is. Azon kívül ettünk egy almás sütit, meg ittunk egy üdítőt is. Nem tudom, mennyit fizettünk ezért? 170 lej. 170 lej. Mondom, 12-13 ezer forint. Viszont láttunk borzasztó mutatós fotókat az étlapon, mert fotókkal van illusztrálva az ajánlat, az étterem ajánlata, és csülök babbal, csülök töltött káposztával és puliszkával, mert itt az nagyon-nagyon nagy hagyománynak számít, tehát ez egy ilyen helyi specialitás, de már este 8 órakor lefekvés előtt nekünk ez már nem ment. Hát azért megsogom, hogy nem voltak olcsók az árak, bár nem tudtuk eldönteni, hogy 2 főre, de 2 főre volt, ugye az 2 főre volt, tehát 30 lej? Jaj, nem, az 160 lej volt, amit 160 lej láttunk a volt, kemencébe sült csülök. Kemencében sült csülök, de nagy csülök, töltött káposzta, puliszka, 2 főre, 1 kiló 10 deka. Nem tudom, Te drága. arról nagyon drága. beszélsz? Igen. Az valami 100 lej körül van.
azt hiszem Gabica szárgány. Szóval két dologról beszélünk, kétféleképpen. Hát Van az többféle csülök, tehát van kétféle csülök, sőt háromféle csülök van. Kettőről, amit biztosan tudok, van egy a kemencébe sült csülök babbal, az kívül is van írva, hogy az egész csülök, ami van, több mint 1 kiló, plusz még a bab mellé, meg minden, ez 2 főre van, ez 160 lej. Viszont van a csülök a töltött káposztával és a puliszkával, ami olyan 90 lej körül van, plusz-minusz, nem tudom pontosan az árát. Tehát az másfajta csülök. És most megjött a kedvenced, a paradicsom. Egyébként ezek a sajt is túrófélék, nagyon finomak, szerintem ezek házilag itt készítik fent valahol a hegyekbe. De a termékek, amiket kínálnak, az ilyen élelmiszertermékek mondjam úgy, ezek azért jó minőségűek, ugye? Tehát a vaj az vaj, és nem margarin. Voltunk olyan 3 csillagos szállodában, hogy nem vaj volt, hanem margarin volt reggelire. Így van. A felvágottak azért a minőségebbi felvágottak. Igen. A virsli az megint szerintünk bőven tartalmaz húst és nem szóját, mert ízre azért érezzük, különbséget tudunk tenni. Mindent egybevetve. Ez egy nagyon jó hely volt. Szerintem oké is, nagyon. Arra vedere. Mulțumim la fel. La revedere! Meg volt a reggeli. Meg. Hogy ízlett a reggeli? Nekem nagyon ízlett a reggeli. Tényleg? Igen. Pedig nem is kávézol. Nem kávézok, de hát attól még még lehet finom egy reggeli, mert nem Hát sokan kávézok. azt mondják, hogy a kávéval kell kezdeni a reggelit. Mi nem Én úgy azt kezdjük. kihagyom, én tejával kezdek. Amúgy a kávé milyen volt, mert te láttad? Kávé, kapszulás kávé Kapszulás volt. kávé Nem volt? tudom, nem figyeltem annyira meg a márkáját, de azt láttam, hogy kapszulás kávé volt. És az jónak számít? Szerintem igen, mert bár igazából én amennyire értek a kávéhoz, annyira nem, de biztos abban is vannak jó és kevésbé jók. Nem figyeltem meg, hogy milyen, csak annyit láttam, hogy kapszulás. Jó. Na, a mai nap úgy volt tervezve, hogy megmásszuk a nem tudom Azt milyen a hegycsúcsot. Jó van ennek tudna nevét, de utána nézzünk, és mire összevágom ezt a videót, remélhetőleg fel fogom tudni tüntetni, hogy pontosan milyen hegycsúcs van itt. Mert azt tudom, hogy Súlyoron vagyunk, és itt vagyunk a Súlyor 1000 méter magas pontján, de hogy az ott fent, az is vajon Súlyor lehet? Nem tudom, nézem meg most, miközben itt beszélgetünk. Ne nézd meg, majd utána nézzünk és megírjuk. A lényeg az, hogy úgy volt tervezve, hogy megmásszuk azt, és Gabica nagyon féltet engem. Én viszont nem féltettem saját magamat, úgyhogy szerintem meg fogjuk És akkor? mászni. Mert ugye a bal térdem az nagyon fájt a héten, és ennél kéne 2-3 hét pihenés. De egy hét pihenés már megvolt úgy, hogy folyamatosan mentünk, jöttünk, hát akkor most már a következő 2 hét sem lehet rosszabb. Gabica utána nézett közben, hogy hol is vagyunk
pontosan mi a neve annak a nagy hegycsúcsnak, amiről beszéltünk. Na, mondjad. Tehát az a Mogosa hegycsúcs, amely a Gutin hegységben van, és innen indulnak a sípályák is. Tehát mi a Gutin hegységben vagyunk. De ezt már mondtuk a tegnap is, és bebizonyosodott. Igen, a Mogosa hegycsúcs, Igen, és ez itt Súlyog. igen. A Súlyog az micsoda? Hát ez a reszort. A Súlyog, ez egy üdülő rész. Jó, és a Súlyog az nem köthető egy hegynek a nevéhez? Nem, Nem, ez biztos. igen. Jó, erre is megkaptuk a választ a főnökasszonytól. Na szóval ott tartottunk, hogy nekem fájt a lábam. Most már azért annál jól van. És én szeretném megmászni a hegyet. Gabica úgy szintén, de miattam azt mondta, hogy hanyagoljuk. Úgyhogy most a kérdésem az, hogy megmásszuk azt a csodás hegycsúcsot? Hát, hogyha mindenképpen szeretnéd, akkor elindulunk, de lehet, hogy nem megyünk felig, hanem a felétől visszajövünk. Miért is szerettek félmunkát csinálni? Most képzeljétek el. Az ágyban is ilyen vagy? Nem. Ott nem. Nem, az éjszakát szeretem végig aludni, és nem csak félig, igen. Maradjon meglepetés, hogy megmásszuk-e felig, vagy nem? Maradjon meglepetés, de mennyi idő múlva tudjátok meg azt a meglepetést? Hát, nap Mindjárt végére kiderül. Mindjárt meg tudjátok.